Veszprém és Dabas. Két város, ahol olyan forradalmi megoldások születnek nap mint nap, melyek segíthetnek abban, hogy egy sokkal egészségesebb, természetesebb és ezáltal környezettudatosabb életet élhessünk. Ezekről a gyártósorokról olyan termékek kerülnek egyenesen a boltok és otthonaink polcaira, amelyek mind az ipar, mind pedig a háztartások számára környezetkárosítás nélküli megoldást nyújtanak a korábban megoldhatatlan, vagy csak vegyszeresen és drágán orvosolható problémákra. Ezt a Biocom és a Greenman garantálja. A Greenman Kft. Által alkalmazott különleges és egyedi eljárás az SCD probiotikus technológia, teljes mértékben környezetbarát és vegán. Az évtizedek alatt a világ számos országában bizonyított már. A kis családi vállalkozás hamar világszínvonalúvá nőtte ki magát. Perecsényi Dániel és Bálint előszeretettel veszik ki a részüket a mindennapi teendőkből, sőt, ők maguk vállalnak garanciát arra, hogy otthonainkban a lehető legkiválóbb minőségű és bombabiztos hatékonyságú tisztítószerek és probiotikus készítmények kerülhessenek. A polcokra felkerült termékek csomagolásai 100%-ban újrahasznosítottak, így mi is hozzájárulhatunk bolygónk megóvásához. Mi több, a Greenman Kft.-nek annyira fontos a környezetvédelem és az újrahasznosíthatóság, hogy saját PET-flakon újrahasznosító üzemet létesítettek Székesfehérváron, aminek segítségével akár napi 20 tonna műanyag hulladéktól mentik meg a Földet. Ezekkel a természetes mikroorganizmusokkal, vagyis az úgynevezett SCD technológiával a háztartási munka élvezetessé, időhatékonnyá és persze pénztárcabaráttá válik. Amióta a CleanSoft vegyszermentes általános takarítószert használom, mely mandarin és mentás illatban is kapható, gyakorlatilag lefeleződött a takarításra szánt idő, hiszen az ebben rejlő kis hasznos bacik végzik el a munkát helyettem a lakás minden pontján, kiszorítva a patogén ártó baktériumokat, így gyakorlatilag megeszik, hiszen ezzel táplálkoznak a szagokért felelős bacikat, a poratkát, a penészgombát, így napokig dolgoznak a felületen. Ez háziasszonyok álma, hogy egy hétig nincs por a lakásban, és mivel ez a kis üveg gyakorlatilag egy koncentrátumot tartalmaz, és higítva használjuk legtöbb felületen ezt a készítményt, így mindez fillérekbe kerül csak. Az SCD CleanSoft és CleanSoft Plus egy 100%-ban természetes alapanyagokból készült univerzális tisztítószer, amelynek használata roppant egyszerű, hatékony és szupergyors. Játszikönnyedséggel száműzi otthonunkból még a legmakacsabb szennyeződéseket is, ráadásul szinte az összes létező felületen alkalmazhatjuk, legyen szó fáról, fémről, üvegről vagy csempéről. Idővel egyre ritkábban kell a tisztítószerekhez nyúlnunk, ugyanis taszítja a port, meggátolja a penészképződést, mi több, a klímaberendezésekbe és szag, illetve pára elszívókba is alkalmazhatjuk. A gumikesztyű használata mostantól a múlté. Soha többet nem kell elővennie a kényelmetlen védőfelszerelést, ugyanis az SCD CleanSoft teljes mértékben bőrbarát készítmény, ami pedig szintén jó hír, hogy kisgyermekekre és házi kedvencekre nézve sem jelent semmilyen veszélyt. Nincs még egy ilyen univerzális tisztítószer, amit tényleg szinte minden felületen tudok alkalmazni. Nem sorakozik 10 különböző vegyszeres tisztítószer a szekrényünkben, hiszen mindent át tudok törölgetni ezzel az isteni menta és citromillatú SCD CleanSoft Plusszal. Rengeteg időt, energiát és nem utolsó sorban pénzt takarít meg a családom számára. Egyszerűen imádom. A fürdőszobák makulátlan tisztaságáért szintén a probiotikus eredetű hatóanyagot tartalmazó szaniter és WC tisztító felel.
A speciális felületaktív anyagnak köszönhetően a legmakacsabb szennyeződés sem jelenthet neki kihívást. Nem kell órákig ecetbe áztatni a vízköves felületeket, vagy éppen veszélyes vízkőoldót, sósavat használni ahhoz, hogy újra ragyogó tisztaságúvá varázsoljuk fürdőszobánkat. A szaniter és a WC tisztító természetes összetevőkkel távolítja el a szappanmaradékokat és a vízkövet a WC és a fürdőszoba problémás területeiről. Nincs kellemetlen szúró szag, nem kell gumikesztyűt használni a maró vegyszerek ellen. Hónapok óta csillogó tisztaság és varázslatos illat járja át a fürdőszobát. A Bioconfor-U univerzális mosógél szintén a természetes és probiotikus eredetű összetevőinek köszönheti átütő erejű hatékonyságát. Kíméletesen tisztítja a ruhákat, melyek mosás után is ugyanolyan puhák maradnak. Alkalmazhatjuk színes és fehér darabokhoz is, így nem kell drága, különböző típusú mosószereket vásárolnunk, amelyek foglalják a helyet otthonunkban. Mi több, a bioaktív természetes összetevőinek köszönhetően a forradalmi technológiával készült mosógél hatékonyan távolítja el a különböző szennyeződéseket, és hozzájárul az egészséges baktériumháztartás fenntartásához is. Nemrég kipróbáltam az SCD mosógélt, fantasztikusan meg vagyok elégedve vele. A fehér ruhák patyolat tiszták, és a színesekre is tökéletes. A ruhák jó illatúak, puhák tőle. És ha már a ruhánknál tartunk, a cipőkről se feledkezzünk meg. Rendszeresen előfordult, hogy amint beléptem az előszobába, megcsapott a kellemetlen cipőszag. Számtalan lehetőséget kipróbáltam a probléma orvoslására, sőt kisebb vagyont költöttem a különféle cipőápolószerekre. Amíg rá nem találtam az SCD cipővarázsra, mely természetes úton megoldotta ezt a problémát. Az SCD cipővarázs természetes összetevőkkel vegyszermentesen szagtalanítja és dezodorálja a lábbeliket, ezáltal pedig egész nap komfortos érzetet biztosít. Aktív biológiai komponenseinek köszönhetően a probiotikumok erejével hatékonyan szagtalanít. Ennek eredménye egy kellemes illatú és egészséges előszobai közeg. Sőt, garantáltan nem kell többé szégyenkeznie, ha valahol megkérik, hogy vegye le a cipőjét. Minden háztartás legkényesebb pontja a konyha, hiszen a mindennapi használat során a felületekre vastagon lerakódhat az olaj és zsír, amelybe rendszerint beleragad a por és egyéb az egészségünkre káros szennyeződések. A Bioconfor-U konyhai zsíroldó természetes összetevőkkel tisztít és távolítja el az odaégett zsíros szennyeződéseket. A népszerű és korábban használt konyhai zsíroldókat gumikesztyű és szellőztetés nélkül képtelenség volt használni. Egész nap nyitva voltak az ablakok a lakásban. A Bioconfor-U konyhai zsíroldója biztonságos, bőrbarát és az illata non plus ultra. A takarítás nem fáradtság többé, hanem kikapcsolódás. Miután meggyőződtem a zsíroldó hatékonyságáról, kipróbáltam a Bioconfor-U konyhai mosogatószert is, és ezzel mosogatok. Nagyon meg vagyok vele elégedve, minden háziasszony álma. A Bioconfor-U mosogatószer természetes összetevőkkel távolítja el a zsírt és az odaégett szennyeződéseket, míg a szőlőmagolaj kivonatnak köszönhetően kíméletes a bőrhöz.
A biofelület aktív anyagok ebben a termékben is megtalálhatóak, aminek köszönhetően az eredmény egy makulátlan tisztaságú konyhai környezet, és nem utolsó sorban cseppmentes, csillogó és ragyogó tisztaságú poharak és edények. Az SCD mosogatószerből csak néhány cseppre van szükség. Az edények, poharak makulátlan tisztaságúak lesznek, ráadásul a korábban odaégett szennyeződéseket játszi könnyedséggel távolítja el. Hihetetlen, de a mosogatás után nemhogy kiszáradt, repedezett lesz a kezem, hanem még hidratálja is. Ez őrület! A bio kifejezést legtöbbször az élelmiszereknél halljuk, hiszen szeretnénk minél egészségesebben és amennyire lehet vegyszermentesen táplálkozni, amit manapság egyáltalán nem olyan egyszerű kivitelezni. Ha rendelkezünk kerttel, és szeretnénk egészséges, vegyszermaradványoktól mentes gyümölcsöt és zöldséget termelni családunk számára, akkor kiváló segítőnk lehet ebben az SCD Agro mikrobiológiai termésnövelő készítmény, amely a Biocontrol minősítő szervezet által ökológiai gazdálkodásban is alkalmazható. Az SCD Agro természetes mikroorganizmusai biztosítják a növények tápanyag ellátottságát azáltal, hogy lebontják és a növények számára felvehető formákká alakítják át a talajban lévő szerves maradványokat. Ezen kívül különféle értékes anyagot termelnek és összességében javítják a talaj biológiai, fizikai és kémiai állapotát. Kapcsolatom a Greenman Kft-vel 2011-ben kezdődött, akkor kezdtük el a termékeit használni, és mindent megtettem annak érdekében, hogy a Ökonet cég vásároljon ezekből a termékekből. Kipróbáltuk, a saját kertem volt az első kísérleti állomás, és azt vettük észre, hogy minden gyümölcs majd, hogy nem mondhatjuk, hogy egészségesebb, elmentek a rossz gombák, a rossz baktériumok a gyümölcsökről, maga a gyümölcs sokkal jobban terem, minden virág megfoggan gyakorlatilag, hiszen lemosó permetezés van tavasszal, ősszel, amikor a virágzások elindulnak, amik piros-bimbós állapotban vannak a rügyek, még nem nyíltak ki, akkor már elkezdjük a permetezést, a rügy, illetve a bimbók, mikor kinyílnak, utána egy hét múlva megint, és mikor lemegy a virágzás, akkor a végén újra permetezünk, és ez egy egész évre megalapozza a gyümölcs termésünket és a növények állapotát. Ez mindent lepermetezünk, a cserjéktől kezdve a fákig mindent agróval. A lemosó permetezés 1:10 arányban, tehát 1 liter agró beleöntünk 10 liter vízbe, durván 9-10 liter vízbe, és ezzel a fáknak a törzsét lepermetezzük. Azért most, mert ilyenkor nincs rajta lombozat, és beleivódik a héjába, a kérgébe a fáknak, és egy egész flórát megalapozza, meg egy védelmet ad a fának. A gombákat pedig gátolja ennek a agróban lévő mikrobáknak a jelenléte. Az SCD Agro szintén a természetes probiotikus technológiával éri el hatékonyságát, amelynek nincsenek mellékhatásai, nem toxikus, azaz nem mérgező, és még várakozási idő sincs az öntözést vagy permetezést követően a betakarításig. Folyamatos használatával biztosíthatjuk a biológiai egyensúlyt, a szerves anyagok körforgását a talajban. Használhatjuk rendszeres öntözéshez vagy permetezéshez mindenféle zöldség, gyümölcs vagy dísznövények esetén is. A mai világban az élelmiszereink nagy része feldolgozott, azaz nem élő. Az SCD Herbal élőflórás étrendkiegészítő egyedülállósága abban rejlik, hogy 11 jótékony élő baktériumfajt tartalmaz, és számos fermentált gyógynövénykivonatot. Ezzel kitűnik az étrendkiegészítők közül. Immunsejtjeink mintegy 70%-a a bélrendszerünkben található, ezért teljesen érthető, hogy a bélflóra egészséges egyensúlyára fokozottan ügyelnünk kell. Sajnos elég egy antibiotikumkúra, vagy nem megfelelő táplálét, és ez az egyensúly már fel is borult, így számos betegségnek vagyunk kitéve. Az SCD Herbal egyedülálló módon 14 féle probiotikumot tartalmaz, 14 féle baktérium törzs van, könnyen felszívódó folyadék formájában, egy gyógynövényi koncentrátumba ágyazva. Ezért érthető, hogy teljesen természetes módon, rendkívüli gyorsasággal és hatékonysággal képes ezt az egyensúlyt helyrebillenteni, így elejét venni számos korkép és betegség kialakulásának.
Mindenki szeretne egészséges ételeket enni, jól érezni magát a bőrében és tiszta, rendezett környezetben élni. A Biocom mindebben segíthet, hiszen egy egészségesebb, sikeres élet lehetőségét nyújtja csúcsminőségű, természetes alapanyagokból készülő termékeik révén, amelyek óvják a környezetünket és megőrzik egészségünket. Erről a dabasi telephelyről kerülnek otthonainkba többek között a jövő tisztítószerei, melyekkel egy élhetőbb világot teremthetünk gyermekeink számára. A Biocom vezetői, Kovács Zoltán, Lőrinc János és Kónya György több ezer munkatársukkal karöltve juttatják el az ország összes pontjára a különleges technológiával készült 100%-ban biotermékeket, sőt, ők maguk is garantálják a kifogástalan minőséget. Több millió elégedett vásárló használja világszerte a mikroorganizmusok által nyújtott környezetbarát, SCD probiotikus technológiával készült termékeket, amelyek nem csak a saját kis környezetünkre gyakorolnak pozitív hatást, hanem az egész bolygónkra. A környezetbarát jövő nálunk kezdődik.